his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Schmidt Barbara produkcióját hallhatták. Hello, Barbie! Szia! Isten, ilyen nézel ki! Te most mi szépen vagy? Kalapos Barbie? Ékszerész Barbie? Kalapos Barbie. Kalapos Barbie. Kalapos Barbie, illetve énekes Barbie várja a zsűri véleményét. Úgy sajnálta, hogy nem volt még egy refrén a végén a dalnak. Annyira hiányzott, felejtje meg. De... mert nem fért bele két percbe. Én aztán tudom nagyon jól, miért nincs ott a refrén, csak most sajnáltam legjobban. Annak viszont nagyon örültem egyrészt, hogy olyan óvatos léptekkel, de most már a középtempó felé haladsz, és már kicsit meg is mozdítottad magad, és jól is állt. Meg azt is, hogy ezzel a dallal szerintem, legalábbis nekem biztosan megmutattad azt, hogy te milyet is szeretnél, vagy milyen áll neked igazán jól. Ez a dal nagyon jól állt. És hát tényleg csak, megint csak, mivel nem mi döntünk, csak reménykedhetünk abban, hogy majd látjuk a közönség szavazata által, hogy még te még milyeneket tudnál. Köszönöm szépen. Nehéz mondom bármit is, mert állandóan dicsérlek, de az a benyomásom, hogy ráléptél egy útra, amit szerintem egy jó út, és menj ezen az úton. Úgy érzem, hogy sokkal nyitottabb voltál, nekem nagyon-nagyon tetszett. Köszönöm. Most mielőtt elkezdtem összeszedni a mondani valómat, hirtelen beugrott, hogy jaj, 17 éves vagy még csak, mert ez tényleg olyan megtévesztő, ilyen nagyobb, felnőttebb nőnek tűnsz, biztos a smink meg minden egyéb miatt. Nagyon örülök, hogy megmozdultál a színpadon, hogy merted egy kicsit most először megmutatni magadat, mint nő, bátrabban, annyit, hogy a libidó hatalom, és merni kell tudni használni. Használd, szenved, én több szenvedélyt, még egy picit több természetes, belőled jövő szexualitást mertem volna belengedni, úgyhogy hajrá tovább ezen az úton. Köszönöm. Ezután azért egy kicsit nehéz véleményt mondani, vagy folytatni, legalábbis nekem. Jó hatalom, elgondolkodtál rá. Még mindig gondolkozom azon, amit mondasz. Azt szeretném mondani, hogy tetszett, ahogy énekeltél. Igaza volt Pierrónak, elhallgattam volna a végén én is még a refrént, mert valahogy olyan rossz helyen fejeződött be a dolog, úgy nem ment el sehova. De hát ez az a bizonyos két perc, és amúgy pedig szép volt. Nagyon régóta tudom, hogy
ilyen fantasztikus hangod van, nem akarok ilyen túlzásokat mondani. Arról is meg vagyok győződve, hogy rettenetes nehéz utad van, mert majdnem jazz énekes nőként mászkálsz itt a Megasztár produkciójába. De tényleg igaza van a Somának, örvendetes, hogy megmozdultás, ha arra gondolok, hogy a legszerényebb lányokkal voltak a legemlékezetesebb pillanataim, akkor szeretném, ha sokáig benne maradnál a produkcióba. Tényleg, és hajrá, gyorsabb sebességgel, gyere, légy szíves. Köszönöm szépen. És a magyarok legyenek türelmesek. Köszönjük szépen.